Én 32 éves voltam, amikor az első gyermekünk megszületett. Nehezen jött. Több vetélésem is volt, amit elég rosszul éltem meg. Azt gondolja az ember, egy anya, tehát bele sem tud gondolni abba, hogy nem természetes úton fogan, vagy hogy vele bármi nehézség adódik. És amikor aztán azzal szembesül, hogy van szívhang, aztán nincs szívhang, az nagyon fájdalmas tud lenni. Keresi az okokat, mit rontott el, túl sok kávét ivott, nem úgy étkezett, nem mozgott eleget, jaj, mi lehet a probléma. Nálam egy inzulinrezisztencia nevű betegség, inkább állapotnak nevezném, okozta a problémát, ami által nagyon sokat tanultam az étkezésről, az egészséges életmódról, és hamarosan az első vetélésem után ismét babát vártam, de sajnos ő sem tudott megszületni. Nagyon elkeseredtem, azt hittem, hogy sosem leszek anya. Annál fogva is, hogy már, tehát úgy gondolom, hogy a korom sem a legideálisabb volt. De aztán újra babát vártam, és érdekes mód akkor azt éreztem, hogy most minden rendben lesz. És úgy is volt. És egy fantasztikus terhességet követően megszületett Lenke. Ő császármetszéssel született, mert az orvosom ragaszkodott az előzmények alapján ahhoz, hogy veszélyeztetettként legyek kezelve. Illetve nem is nagyon akart ő megszületni. Elkezdődött a szülés, de aztán nem haladtunk előre, és az orvosom úgy gondolta, hogy valószínűleg a nyakára van tekeredve a köldökzsinór, ezért célszerűnek találta a császármetszést. Számomra meglepetés volt, én rákészültem a szülés élményére, de ez a hagyományos úton elmaradt. Viszont azt hiszem, hogy el tudtam elég jól fogadni, hogy ez most így alakult. Nem volt, eléggé rosszul éreztem magam fizikailag a szülést követően, valamiért sokkal inkább megszenvedtem, mint azok, akik körülöttem szintén császárral szültek, és ők hamar lekerültek az őrzőről, én pedig ott voltam órákig. És még összetűzésbe is keveredtem a nővérekkel, mert túl hangosan kiabáltam, ami utólag már vicces, de benne lenni nem volt túl komfortos. A második gyermekünk szintén császármetszéssel született. A 2 szülésem között is volt egy vetélésem, ami azt hiszem, hogy sokkal inkább megviselt, mint az első 2. Mert az első szülésem után már nem gondoltam arra, hogy velem ez újra megtörténhet. Amikor tudatára ébredtem annak, hogy ő már nem él bennem, az egy rettentő nehéz és szívszorító érzés. Hogy gyakorlatilag annak a pici léleknek én egy sír vagyok, hogy úgy mondjam, egy koporsó vagyok számára. És azt cipelem magamban, és szívem szerint sosem engedném el, de mennie kell. És akkor őt is tehát műtét útján távolították el belőlem. És utána hamarosan, azt hiszem 1 évre rá fogant a középső gyermekünk. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy zavartalan terhesség volt. Az előzmények alapján tele voltam félelemmel. És amikor ő megszületett, az volt az első kérdésem, hogy mindenem megvan-e. Mindenem meg is volt. Csak hogy valamiért elkezdett romlani az állapota, és az orvosok nem találták az okát. De folyamatosan egyre rosszabbul lett. Ezért aztán nem engedtek minket haza, hanem 5 napos korában átküldtek minket egy másik kórházba. Tehát úgy indultunk el, hogy az a doktornő, aki őt akkor ott megvizsgálta, azt mondta, hogy lehetséges, hogy nincs is semmi probléma, csak a szülészeten túlaggódták az orvosok és a nővérkék, és lehet, hogy mehetünk is haza. És amikor ismét találkoztunk, amikor előjött a vizsgálat után, akkor csak annyit mondott, hogy a gyermekük életveszélyes állapotban van, és ha az a problémája, amire gyanakszom, akkor 2 hónap, mire őt összerakom, ha ez sikerül egyáltalán. Teljesen sokkos állapotba kerültem, azt se tudtam, hogy hol vagyok, mi fog ezután történni. De tudtam,
hogy elkezdődött az, amit éreztem. Csak nem tudtam, hogy mi lesz a végkimenetele. És aztán azt hiszem, hogy 5:30 körül tudtam bemenni hozzá, és nagyon érdekes, akkor láttam meg, hogy ezen a gyermekszív központ intenzív osztályán hány pici gyermek, pici csecsemő küzd az életéért. És tudtam, hogy melyik az enyém. Tudtam, hogy ő az ott balra a sarokban. És alig vártam, hogy oda mehessek. És csak álltam fölött, és néztem, ahogy alszik. Csak egy pici pelenka volt rajta, és a csövek, a lélegeztetőgép, a mindenféle tapaszok rajta. A mellette lévő infúziótorony 9 féle dolgot kapott, hogy életben maradjon. És csak álltam fölött, és néztem, hogy vajon meg fogom-e őt ismerni, hogy ki ő, vagy elveszítem. Én nem voltam egy nagy Facebookos, hogy így mondjam. De akkor úgy éreztem, hogy nincs más esély, csak az, hogy én az ismerőseimet megkérjem, hogy imádkozzanak érte. Mert tényleg azt éreztem, hogy itt már csak az segít. És kiírtam, tehát mindenki tudta, az ismerőseim, a barátaink, család, hogy megszületett, jól vagyunk, megyünk haza. És jött egy ilyen üzenet feléjük, hogy nagyon rossz állapotban van, életmentő szívműtét, és kérlek, imádkozzatok érte. És írtam, hogy ne is kommenteljetek, csak imádkozzatok. És sorba jöttek a szívek rengeteg, és elindult egy olyan ima hadjárat érte, ami utólag tudtam meg, hogy több ezren imádkoztak érte a határokon túl, és nem csak, hogy itt a Európa szinten, hanem Amerikában gyűlt össze érte egy hívő közösség 600 emberrel. Szóval én nem régen köszöntem meg ezeknek az embereknek, akik ezt elintézték, hogy ők ezt megtették. Én azt hiszem, hogy aludtam egy kicsit ott a váróban, tehát üres volt már a folyosó, a férjem leföljárt és imádkozott végig. Én pedig aludtam egy keveset. És olyan álmom volt, mintha valaki meglátogatott volna, és azt mondta volna, hogy minden rendben lesz. És egyszer csak, tehát amikor fölkeltem, kimentem, és kérdeztem, hogy volt már valami, és mondja a férjem, hogy nem. És hamarosan nyílt az ajtó, és kijött az 5 műtő orvos mosolyogva, és azt mondta, hogy minden rendben. Alapvetően egy fizikai lény vagyok, és én azt a nagy embert ott a helyben átöleltem, és csak annyit mondtam, hogy köszönöm, és ezt nem is lehet másképp. Aztán 2 hétig bejártunk hozzá, minden áldott nap. Én szorgosan fejtem, tehát nekem az nagyon fontos volt, hogy én az anyatejemmel tudjam őt táplálni, hogy erős maradhasson, és meg tudjon küzdeni. És folyamatosan fejtem, fagyasztottam, vittem, olvasztottam, ide raktam, oda raktam. Mindenféle, tehát a fehérjeporoktól kezdve a teákat ittam. Memorizáltam magamba, hogy nekem tejet kell adnom. Tehát számomra ez nagyon fontos volt, mert tudtam, hogy az óriási segítség. A műtétet követően viszont sajnos egyik reggelre ellilult az ő lába. Trombózist kapott, és próbálták kezelni vérhígítóval, de mivel nagyon rossz állapotban volt még mindig, ezért nem kaphatta azt a mennyiséget, ami tudott volna segíteni, mert akkor meg félő volt, hogy agyvérzést kap. Így sajnos egy idő után bebizonyosodott, hogy ez a láb menthetetlen, és el fogjuk veszíteni. Hogy nekem lesz egy féllábú gyerekem. Mit fogok vele csinálni? Milyen feladatok? Mi lesz, ha csúfolják? Honnan fogok protézist szerezni? Hogyan zajlik ez az egész? Hogyan fogja ő elvégezni ugyanazokat a dolgokat, amiket egy kétlábú ember? És a legfőképpen ki fogja őt szeretni? És a férjem elkezdett felkeresni orvosokat, más kórházakat, az ismerőseink külföldi kapcsolataikat
vették igénybe. Mindenütt azt mondták, hogy ez a láb menthetetlen, és nincs az a csoda, ami segítene. A férjemmel minden áldott nap egy közeli templomba jártunk imádkozni, azért a csodáért. De aztán műtét előtt megmutatták az ő lábát, és akkor láttam, hogy tényleg nincs már benne élet, és attól a lábtól szabadulni kell, mert pélő volt, hogy elfertőződik az ő egész kis teste, és nem is azt mondom, hogy elfogadtam, hanem már akkor a két rosszabb közül az optimálisabb rosszat kénytelenek voltunk választani. És valamilyen módon megkönnyebbültünk. Jobbak lettek a véreredményei, mondták, hogy nem soká, valószínűleg most már hazamehetünk, mert ezt a csonkot otthon is tudom ápolni. Azonban néhány nap múlva lázas lett. Megint nem mehetünk haza. Valamilyen bőrbaktérium bekerült a műtét során az ő véráramába, és azt hiszem, hogy egy 10 napos vagy 2 hetes antibiotikum kúra következett. Akkor már bent laktam. Vittem a rózsafüzéremet, valamit, amiben tudtam kapaszkodni. És amikor beköltöztem, valóban valamiféle hihetetlen erő szállt meg. Eldöntöttem, hogy bármi lesz is, én mosolyogni fogok. És minden reggel kisminkeltem magam. A legjobb ételeket ettem, hogy erőmnél tudjak maradni, és én támaszra lehessek a gyerekemnek. És mosolyogtam. És utólag kiderült, hogy úgy is emlegettek minket, mint a mosolygós házaspár. Mert hát egy ilyen helyen nem túlságosan jellemző az, hogy a szülők mosolyognak. Szóval úgy jöttünk haza, hogy egy óriási szívet, egy szívlufit kötöttem Janka hordozójára. Mert tényleg egy hős. Tehát azt gondolják talán sokan, hogy a babák csak úgy vannak, de nem, egyszerűen, amikor ott van az ember, akkor látja, hogy ők teljesen tisztában vannak azzal, ami körülöttük történik. És hogy ugyanúgy küzdenek az életükért. És megtapasztaltam, hogy iszonyúan fontos az, hogy egy szülő hogyan áll ott mellettük. Láttam olyan szülőt, aki annyira el volt keseredve, annyira föladta, hogy nem is járt be a kicsiéhez. És ez a picike elment, mert nem volt, aki bekapaszkodjon. És én emlékszem, hogy eltökéltem, hogy én, amikor éreztem azt a rengeteg imát, mintha egy hadsereg lett volna mögöttem. És egy idő után igen, azt éreztem, hogy mi haza fogunk menni. A rengeteg üzenetet országos szinten vadidegenek írtak rám, hogy tartsak ki, és küldik az erőt. Tehát elképesztő volt. Nem csak ültem az ő kis ágya mellett, hanem folyamatosan, ha tudtam, símogattam, ha aludt fogtam a kezét, és beszéltem hozzá, hogy hallja a hangomat. Elmondtam újra és újra, hogy mik várják őt otthon, a mászóka, a hinta, a testvére, a sok-sok rokon, a nagymamák, a nagypapa. És emlékszem, hogy amikor már elfogyott a téma, már nem tudtam miről beszélni, akkor volt, hogy a Queen-t énekeltem, a We Are the Champions, hogy igenis, ők bajnokok. Vagy volt, hogy elszámoltam 100-ig, mintha mesét mondanék neki. Bármit beszéltem, csak hallja, hogy ott vagyok, és tudom, hogy érezte, egyszerűen ezt az ember érzi, amikor először rám nézett, és azt láttam a szemében, hogy de jó, hogy itt vagy. Másképp nézett rám, mint az orvosokra. És föltettem magamban a kérdést egyébként, hogy mit keresek én itt? Mit akar a Jóisten azzal, hogy engem ide küldött? Mit tudok én itt tenni? És aztán arra gondoltam, hogy mivel hálálhatom meg? Azzal, ami az én lényem, a legnagyobb tudásom, a meseírás. És arra gondoltam, hogy írok egy mesekönyvet. És az volt az első akadály, hogy rendben, de hogyan? Ez egy óriási trauma. Hogyan lehet ezt mesébe önteni? Hogyan lehet ezt átkonvertálni a gyermekek számára fogyaszthatóvá? Azt tudni kell, hogy számomra a humor az az egyik fontos momentum a megküzdésben, tehát
azt gondolom, hogy amíg az ember nevetni tud, addig bármiből képes fölállni. Tehát a célom az volt vele, nem csak az, hogy az embereknek átadjam a velünk történteket, és ezáltal egy kicsit segítsen másképp láttatni velük a saját életüket. Az, hogy milyen szerencsések, amikor két lábuk van, és mindenük megvan gyakorlatilag. Hanem a célom az is volt, hogy a bevételt elosszam a kórház és a mentő alapítvány között. Egy nagyon csendes, de mindennél nagyobb dolog volt számomra, hogy én ezt meg tudtam tenni. Hát amíg tartott ez az időszak, addig nyilván rengeteg szeretetet, figyelmet kaptunk. És én úgy éreztem, hogy túl vagyok rajta, sikerült feldolgozni. Azonban, amikor ez véget ért és lecsengett, akkor újra szembe találtam magam a szomorúsággal és az elkeseredettséggel. És nem igazán tudtam, hogy merre menjek, hogy könnyebb legyen a szívem. Folyton nehézségek adottak a protézis körül is, mert hogy annyira ritka az, hogy ilyen pici gyereknek ilyen helyen legyen a csonk vég, hogy sokszor nem tudták a protézis gyártók sem, hogy mit kezdjenek vele. Ennek ellenére, amikor megkapta az első protézisét, fölállt és táncolt. Tehát Janka rengeteget tanított. Mindent meg tud csinálni, amit egy átlagos gyerek. Lovagol, mászófalazik, de úgy mászófalazik, hogy az ember nem látja rajta. Tehát a protézisét ugyanúgy tudja használni, ugyanúgy keresztbe teszi a lábát, ugyanúgy térdel, mindent meg tud csinálni, hihetetlen. Az úszással még hadilábon áll, de az is folyamatban van. Janka után nem gondoltam, hogy én újra anya lehetek. Valahogy kitöröltem az elmémből is, a szívemből is, és aztán mégiscsak megtörtént. És újra végigjártam ugyanazt a szülészetet, ugyanazokat a folyosókat, Emmával, aki most 3 éves, és voltak félelmeim is nyilván, hogy újra megtörténik. De közben valahol éreztem, hogy nem. Többé nem lesz baj. És amikor a szülészeten rádöbbentek, vagy kiderült, hogy mi kik vagyunk, akkor nem akartak hazaengedni, mert hogy nehogy a 3. gyermekemnél is előjöjjön a szív probléma. És akkor azt mondtam, hogy én nem szeretném megvárni az ő életének az 5. napját, és most szeretném, hogyha megvizsgálnák őt. Mert ha eltelik ugyanúgy 5 nap, akkor ő ugyanabban a szörnyű helyzetben lesz. Tehát valahol ezt tanultam meg, hogy kiálljak magamért, a családomért, és megpróbáljam megtalálni a legmegfelelőbb utat, és nem másokra hagyatkozni. És akkor az ő életének 3. napján megvizsgálták a pici szívét, mindent rendben találtak, ugyanabban a kórházban, ahol Jankát műtötték. Tehát valahol érdekes momentum volt ez az egész, ahogy ugyanazokat a helyeket jártam be. Egy kicsit úgy éreztem, mintha a sors ajándéka lenne, hogy fel tudjam magamban oldani azt a régi traumát. A 3. gyermekem is egyébként császármetszéssel született, arra az orvosom ragaszkodott hozzá, amit egyáltalán nem bánok, mert a születése után derült ki, hogy egy óriási csomó volt a köldökzsinoron. Így én a császármetszést nem tudom elítélni, mert nálam többször is életet mentett. És nem is tudtam feltétlenül úgy átélni ezt, hogy Úristen, én nem tudtam megszülni, és jaj, nekem nem vagyok teljes értékű anya. Elfogadtam, hogy ez így történt, és ez így volt a helyes, és ennyi. Biztosan óriási élmény lehet megszülni egy gyermeket a saját magunk erejéből, de nekem az erő most másra kellett. És visszatérve még egy picit a mesekönyvre, tehát adott az ember életében egy trauma, egy probléma. Ugye kislányként azt gondoljuk, hogy királylányok leszünk, minden úgy történik, ahogy mi szeretnénk, felnövünk, jön a herceg, szép család, szép ház, minden szuper.
És egyszer csak ott állunk a romok fölött, és semmi sem úgy sikerült, ahogy mi vártuk. És akkor az ember eldöntheti, hogy hagyja, hogy maga alá temessék a romok, vagy újraépít és csodát csinál. És én azt hiszem, hogy ebben nagyon helytáltunk abban, hogy ebből egy csoda szülessen. És rengeteg olyan embert láttam egyébként, aki hasonlóképpen csodát csinált a tragédiájából, ami óriási dolog. És nyilván ezek az emberek példaképé válnak, ahogy történt nálunk is. Ami nem minden esetben könnyű, mert aztán az ember nem tudja, nem mutathatja magát gyengének, mert a társadalom, illetve az emberek idézőjelben azt várják el, hogy őrá lehessen támaszkodni, ő erős, ő vezető, megy elől. Ez nem könnyű, iszonyú nehéz sokszor, mert hazudnék, ha azt mondanám, hogy én aztán most de erős vagyok, és mindig klappol minden, és csinálom, és merítek merőt, és megyek tovább. De azt hiszem, azt is megtanultam, hogy egy ilyen tragédia után az erő nem azt jelenti, hogy az ember mindenféle nehézséget visszaüt, mint egy teniszlabdát, és megy tovább az életben, hanem vannak ugyanúgy szörnyű dolgok, nehézségek, problémák, amik ugyanúgy leteszik az embert, csak másképp áll föl belőle. Megtanultam fölállni. Ugye azt mondják, hogy ami nem öl meg, az megerősít. No, én erre azt tudom mondani, hogy ez nem így van. Ami nem öl meg, az meggyötör, az letesz a földre, az kicsinál. De az ember megtanul belőle fölállni. És sok mindennel szemben közömbös lesz az ember, amire azt mondják, hogy erős lett. Nem erős, közömbös. És sok mindennel szemben pedig rettentően érzékeny, amit másképp él meg, mint korábban. Talán ezt nevezzük erőnek, ami szerintem nem a legjobb szó, hanem inkább talán ez a közömbösség, meg az, hogy az ember megtanul fölállni.